Jó és igaz az Úr, útba igazítja a vétkezőket. A 25. Zsoltár 8. versével köszöntöm a testvéreket, Szent Háromság ünnepe után 3. vasárnapon. Isten hív minket, ez a Szent Háromság ünnepet követő vasárnapoknak az összefoglaló mottója, és a mai napon erre figyelünk, Isten bűnösöket hív. Hogyan jelenik meg az ember életében az, hogy Isten alapvetően azokat az embereket kívánja megszólítani, azokhoz az emberekhez fordul, akik maguk is keresik valahol őt, a vele való közösséget. Ez az, ami majd előjön a mai evangéliumi történet kapcsán. Szeretettel hirdetem a testvéreknek a következőket. Szomorúan hirdetem, hogy elhunyt Karakas Mihályné született Mészáros Erzsébet testvérünk, Bonyhádi lakos 86 esztendős korában. A temetése még múlt csütörtökön volt itt a Bonyhádi temetőben, a mai Isten tiszteleten imádságban is megemlékezünk róla. Isten vigasztalása legyen a gyászoló családtal. Hadd hirdessem azt is, hogy elhunyt dr. Koch Henriknél született kis Emma testvérünk 85 esztendős korában. Nem olyan rég temettük el férjét, aki állatorvosként volt ismert itt Bonyhádon. Egy hónapra rá ő is elment. Az ő temetése református szertartás szerint lesz most pénteken 3 órai kezdetben. Szeretettel hirdetem, hogy július 3-ától 7-ig itt a gyülekezeti házunkban evangélikus napközis hittantábort szervezünk, amelyre várjuk az 1-től 6. osztályos korig a jelentkezéseket, akik már elmúltak 6-osok, azokat pedig segítőként is szívesen várjuk, fogadjuk. A részvételi díj 20.000 forint, és kinn a hirdető táblán olvashatók a részletek, a program, és azt, hogy hogyan lehet jelentkezni. Hirdetem azt is, hogy a héten még lesz babamama kör pénteken délelőtt, várjuk a kisbabákat, hogy együtt beszélgethessenek, együtt legyenek kicsinyeinkkel is. Isten áldása legyen velünk a mostani Isten tiszteleten. Az Isten tiszteletet a 75-ös énekkel kezdjük meg, utána pedig majd a 7-es számú liturgiához érkezünk. Thank you.
Fordulj felém, és könyörülj rajtam, Uram, és bocsáss meg minden vétkemet. Vezess igazságodban, és taníts engem, mert Te vagy üdvözítő Istenem. Őrizd meg lelkemet, és ments meg engem, mert benned reménykedem. Az elsőt megírva találjuk Ezékiel próféta könyvében, a
18. fejezet 20. versétől a 32. versig, ezt követően énekeljük el a 274-es énekünk első versét. Utána pedig hallgassuk meg a levélbeli igét Péter apostol első leveléből, az 5. fejezet 6. versétől a 11. verséig. A következő. Annak kell meghalnia, aki vétkezett. A fiú nem bűnhődik az apa bűne miatt. Az apa sem bűnhődik a fia bűne miatt. Igazságért csak az igaz kap jutalmat, a bűn pedig csak magát a bűnöst terheli. De ha a bűnös megtér, és nem követi el többé vétkeit, hanem megtartja minden rendelkezésemet, törvény és igazság szerint él, akkor élni fog, nem kell meghalnia. Azokat a vétkeket, amelyeket elkövetett, elfelejtem majd neki. Azokért az igaz tettekért, amelyeket véghez vitt, élni fog. Hiszen nem kívánom én a bűnös ember halálát, így szól az én Uram az Úr, hanem azt, hogy megtérjen útjáról és éljen. Ha pedig az igaz eltér az igazságtól és gonoszságot művel, elköveti azokat az utálatos dolgokat, amelyeket a bűnös ember szokott, az ilyen éljen-e. Igaz tetteit, amelyeket azelőtt véghez vitt, elfelejtem. Hűségéért, amelyre hűtlenségéért, amelyre betemedett, és vétkéért, amelyet elkövetett, meg fog halni. Ti azt mondjátok, nem következetes az Úr. Figyeljetek ide, Izrael háza! Én nem vagyok következetes, inkább ti nem vagytok következetesek. Ha az igaz eltér igazságától, gonoszságot művel és meghal, azért hal meg, mert gonoszságot művelt. Ha pedig a bűnös megtér, és nem követi el többé a bűneit, hanem törvény és igazság szerint él, akkor megmenti az életét. Ha belátásra jut és megtér, és nem követi el többé a vétkeit, élni fog, nem hal meg. De Izrael háza ezt mondja, nem következetes az Úr. Én nem vagyok következetes Izrael háza. Inkább ti nem vagytok következetesek. Ezért mindenkit a maga tettei szerint ítélek meg, Izrael háza. Így szól az én Uram az Úr. Térjetek hát meg, hagyjátok el vétkeiteket, és akkor nem fogtok elbukni bűneitek miatt. Hagyjatok fel vétkeitekkel, amelyeket elkövettetek, és újuljatok meg szívetekben és lelketekben. Miért halnátok meg, Izrael háza? Hiszen nem kívánom a halandó halálát. Így szól az én Uram az Úr, térjetek hát meg, és éljetek. Megerősíteni és megalapozni. Övi a dicsőség és a hatalom örökkön örökké. Amen. Boldogok, akik hallgatják és megtartják Isten beszédét. Magasztaljuk a Szent Háromság egyik az Istent.
Mondjuk el együtt az apostolai vallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra. Harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes Anyaszent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Az igehirdetésre készülve a 382-es éneket énekeljük.
Hallgassuk meg azt az evangéliumi történetet, melyet megírja találunk Lukács evangéliumában. A 7. fejezet 36. versétől az 50. versét a következő. Egy farizeus arra kérte Jézust, hogy egyék nála. Ő bement a farizeus házába, és asztalhoz telepedett. Egy bűnös asszony pedig, aki abban a városban élt, megtudva, hogy Jézus a farizeusok házának vendége, olajat vitt magával egy alabástrom tartóban. Megállt mögötte, a lábánál sírva, és könnyeivel kezdte öntözni a lábát, és hajával törölte meg. Csókolgatta a lábát, és megtette olajra. Amikor pedig látta ezt a farizeus, aki meghívta őt, ezt mondta magában. Ha ő proféta volna, tudná ki, és miféle asszony az, aki őt megérinti, mivel bűnös ez az asszony. Ekkor megszólalt Jézus, és ezt mondta neki. Simon, van valami mondani való neked? Ő pedig így szólt, Mester, mondd. Jézus ezt mondta. Egy hitelezőnek volt két adósa. Az egyik 500 dénárral tartozott, a másik 50-nel. Mivel nem volt miből megadniuk, mind a kettőnek elengedte. Vajon melyikük szereti őt jobban? Simon így válaszolt, úgy gondolom, hogy az, akinek többet engedett el. Ő pedig ezt mondta neki, helyesen ítélte. Majd az asszony felé fordulva ezt mondta Simonnak, látod ezt az asszonyt? Bejöttem a házadba, és nem adtál vizet a lábam megmosására. Ő pedig könnyeivel öntözte lábamat, és hajával törölte meg. Te nem csókoltál meg. Ő pedig mióta bejöttem, nem szűnt meg csókolni a lábamat. Te nem kented meg olajjal a fejemet. Ő pedig drága olajjal kente meg a lábamat. Ezért mondom neked, neki sok bűne bocsáttatott meg, hiszen nagyon szeretett. Akinek pedig kevés bocsáttatik meg, kevésbé szeret. Az asszonynak pedig ezt mondta, megbocsáttattak a te bűneid. Az asztalnál ülőkkel kérdezgetni kezdték egymás között. Kicsoda ez, aki a bűnöket is megbocsátja? Ő pedig így szólt az asszonyhoz, a te hited megtartott téged. Menj el békességgel. Amen. Keresztény gyülekezet, szeretett testvéreim az Úr Jézus Krisztusban. Minden egyes Isten tisztelet azzal kezdődik, hogy az Isten tisztelet első részében bűnvalló imádságot mondunk el közösen. Minden egyes úrvacsorát úgy vezetünk be, hogy előtte gyónás van. Az ember, amikor megáll az Isten szín előtt, akkor nem tud másképpen odaállni, mint hogy először is szembenéz önmagával, és látja, pontosan látja azt a helyzetet, azt a bűnös voltat, amiben mi odafordulunk az Isten felé, és vágyjuk az ő kegyelmet. A gyónás igazából nem másról szól, mint hogy az ember valóban átéli azt, rádöbben arra, hogy igen, valami nincs rendjén. Valami nincs rendben az életemben. És átélés rádöbben arra, hogy igen, valamit változtatni kellene, valamit javítani kellene, valami másra van szükségünk, mint amit eddig csináltunk. És ebben a helyzetben kérjük, várjuk és vágyjuk az Isten bocsánatát. A gyónás éppen ezért áll két részből, bűnvallásból és a feloldozásból. A bűnvallásban 5 kérdésre válaszolunk. Ez az 5 kérdés pedig nem más, mint hogy vallom-e magamat bűnösnek? Bánom-e mindazt, amit elkövettem? Benne elmondjuk azt, hogy a másik emberrel való kapcsolatunkban készek vagyunk-e arra, hogy ezt a viszont helyreállítsuk, tehát a megbocsátás kérdése jön elő. Majd az, hogy igyekezem arra az életben, hogy ezután másképpen éljek, másképpen viszonyuljak Istenhez, emberhez,
Végül az utolsó, legnagyobb kérdés, hiszem, hogy Isten megbocsát a Krisztusért. Ezek a kérdések, amelyek az úgynevezett közösségi, gyülekezeti gyónásban hangzanak el, mind arra vonatkoznak, hogy igazából az Istennel való kapcsolatommal van valami gond. Ez az, amit helyre kéne tenni. Ezek után hangzik a feloldozás, a bocsánat, a bűnbocsánat. Jézus egy olyan emberhez megy be, akinek az egész életét átszöri az, hogy figyeljen az Isten szavára. Egy farizeushoz. Ez az ember hívta meg őt, ő pedig nem utasítja vissza. Bemegy a házába, asztalhoz telepedik. A kor szokásának megfelelően párnákon feküdve az asztal körül, a bal könyökre helyezkedve eszegednek és beszélgetnek. És egyszer csak megjelenik valaki. Valaki, aki nem odavaló. Valaki, aki nem illik a képbe. Igazából azt lehet mondani, hogy ennek az embernek, ennek a farizeusnak, akinek az egész életét átszövi az Isten szavára való figyelem, az egész életét átszövi azt, hogy azt tegye, amit az Isten mond, az egész életét átszövi azt, hogy mindig mérlegre teszi a cselekedeteit, egyszerűen csak nem érti, hogy Jézus miért nem látja, hogy ez az asszony nem ide van. Ez az asszony bűnös asszony. Ez az asszony valaki, olyas valaki, aki nem figyel az Isten szavára. Ez az asszony olyas valaki, aki elköveti azokat a dolgokat, amelyeket az Isten szemében úgymond nem jók. Ez az asszony valamit nagyon nem ért az Isten, Istennel való kapcsolatban. És egyszer csak, amikor ez a farizeus ember, aki mindent a cselekedeteken mér le, úgy gondolkodik magáról, Jézustól is, hogy ő ezek szerint nem jó proféta, nem igazi proféta, nem látja, hogy mi itt a helyzet, Jézus megszólal. És a kor szokásának megfelelően szintén egy példázatot mond, egy történetet, amiben alapvetően megvilágítja ennek a farizeusnak a hibás gondolkodását. Azt a gondolkodást, amit igazából mi magunk is, mai napig is elkövetünk. Mert mit csinálunk? Mindent mérlegre helyezünk. Abban a világban élünk, ahol mindent igazából azon nézünk meg, hogy a másik milyen előnyhöz jutott. Mindent a verseny hat át. Mindent az hat át, hogy tulajdonképpen megnézzük, mit ért el az a másik. Milyenek a cselekedetei. És közben lehet, hogy abszolút nem érdekel minket, hogy milyen a viszonya a másikhoz. Szeretett testvéreim, igazából ezek a gyónási kérdések, az Isten előtt való megállás alapvetően erre a viszonyra kérdez rá. Nem is önmagában a cselekedeteinkre. Mert én tehetek valamit, cselekedhetek valamit, de hogyha azt nem azért teszem, hogy a másikat építsem, nem azért teszem, mert hálás vagyok az Úristennek, akkor nem ér semmit. Nem a cselekedeteim határoznak meg engem, hanem alapvetően az, hogy belül mit gondolok, mit érzek, kiben hiszek, kiben bízok. Ez az, ami meghatároz engem. Ez az asszony pontosan tudja, hogy olyan dolgokat tett, amely nem helyes. És itt nem feltétlenül házasságtörésről van szó, hiszen akkor valószínűleg meg is kövezték volna az akkori törvények szerint. De valami olyasmit tett, amelyről tudja, hogy nem jó. És azért megy oda Jézushoz, mert valami mást akar. Változni akar, megtérni akar. És milyen döbbenetes, hogy mindaz, amit tesz, ugyanakkor kifejezi mélységes hitét. Azt, hogy előre reméli, hogy Jézusban megbocsátást talál. Jézus teljesen engedi mindazt, amit ő elkövet.
Engedi azt, hogy csókolgassa a lábát, hogy könnyeivel öntözze, hogy hajával szárítsa. Engedi, hogy olajjal kenje meg a lábát. És közben Simonnak mondja el, hogy amikor vendégségbe érkezett ő, maga, a mester, akkor még csak azokat sem tette meg ez a farizeus, amit általában egy jó vendégkel megszoktak tenni. Nem készített oda lábmosáshoz való vizet, nem csókkal üdvözölte, és nem öntött olajat a fejére. Szeretett testvéreim, az egész kérdés, a bűn kérdése nem a cselekedeteinket veszi górcső alá alapvetően, hanem a viszonyunkat, a hitünket, a bizalmunkat. És itt derül ki az, hogy az ember, amikor a másik emberrel kapcsolatba kerül, az ember, amikor az Isten elé áll, mi van a lelkében és mi van a szívében. Tehetünk dolgokat, amelyek úgy tűnnek, hogy jók. Megtehetünk bizonyos lépéseket, amelyek gesztusokként értékelhetők. De az, hogy mi van belül, mit gondolok a másikról, alapvetően az, ami tulajdonképpen érdekes. Ez az asszony a legtöbbet akarja adni. Simon, ő csak a legminimálisabbat. És itt jön elő Jézus kérdése. Ki szeret jobban? Az, aki sokkal tartozik, vagy az, aki kevéssel? Nem arról beszél Jézus, hogy innentől kezdve nosza gyűjtsük azokat a hiteleket, az adósságokat. Nem arról beszél Jézus, hogy a bűnt cselekedjük, mert akkor jól fogjuk szeretni az Istent. Hanem arról beszél, hogy az, aki látja a maga helyzetét, aki pontosan tisztában van a kicsiségével, pontosan tisztában van a gyengeségével, és Istenhez menekül, az érti meg az Isten szándékát. Amikor konfirmációra készültünk együtt a fiatalokkal, akkor az egyik nagyon fontos része volt Jézus személyiségének megértése ebben az anyagban. És az egyik ilyen pont volt az, hogy Jézus bűnösök barátja. Valóban minden egyes tette Jézusnak arra vonatkozik, azt emeli ki, hogy igazából ő mindig azokat keresi, akik bűneiket megbánták és változni akarnak. Mindig azokat keresi, akik valóban meg akarják újítani a kapcsolatukat az Istennel. Nem a jóra igyek. Nem a magukat tökéletesnek tudókat, hanem azokat, akik gyógyulásra vágynak. Szeretett testvéreim, minden egyes gyónási helyzetben erre a gyógyulásra vágynak. Minden egyes gyónási helyzetben, bűnvallási helyzetben igazából a hitünket akarjuk megerősíteni. A különbség Simon és a bűnös asszony között Jézus szerint nem csak abban van, hogy az asszonynak több a bűne, hanem abban is, hogy van hite. A bűnbocsánat Jézus ajándéka, de nem automatikusan, személytelenül és egy oldalúan valósul meg, hanem két oldali viszony tételez fel, amelyet az ember részéről a hit reménysége, bizalma és ragaszkodása jelent. Kívánom azt, amikor szembenézünk a magunk bűneivel. Szembenézünk azzal, hogy akár cselekedetben mit rontottunk el. Szembenézünk azzal, hogy talán a viszonyunkban mi az, amit nem úgy gondoltunk, nem úgy éreztünk. Akkor mindig legyen hittünk abban, hogy Isten meg tud újítani. Meg tudja újítani az életünket, meg tudja újítani emberi kapcsolatokat. És innentől kezdve valóban a hála kell, hogy betöltse az életünket. Az a hála, ami ebben az asszonyban is megvolt. Az a reménység, ami ebben az asszonyban is megvolt. Ki
kívánom azt, hogy éljük át a bűnbocsánat örömét, azt az örömet, amelyet egyedül Isten adhat meg nekünk, Jézus Krisztusban. Amen. Könyörögjünk. Istenünk, mennyei atyánk, áldunk téged, hogy minden bűnünknél nagyobbat te szereteted, és ezért bizalommal fordulhatunk hozzá. Kérünk, tarts meg egyházadat, és ajándékozz népednek evangéliumot békességet. Rombold le a bűn válaszfalait a bennet hívők között. Szentelked tegye hatékonyá igédet, és segítse követeidet, hogy a lelki ajándékokkal a te dicsőségedet keresse szolgálni. Könyörgünk gyülekezetünkért. Úvd meg a bűn közösséget romboló hatalmától. Töltsd be szívünket az üdvösség örömével, és add, hogy közönyünket legyőzve áldozatos szeretettel forduljunk minden ínséget szenvedő fel. Eléd tárjuk életünk minden nyomorúságát, gondját, bajját. Orvosold a bűn okozta testi lelki szenvedést a családokban, és minden emberi közösségben. Szabadítsd meg a káros szenvedélyek rabjait. Újítsd meg életüket, hogy cselekedeteiket a hűség és az önzetlen szeretet irányítsa. Érgalmadba ajánljuk beteg, szomorú, aggódó testvéreinket. Gyógyítsd, oltalmazd és vigasztald őket. Emlékeztess bennünket, hogy a te akaratod békesség és élet, és minden javukra van azoknak, akik szeretnek. Imádkozunk azokért, akik most gyászolnak. Imádkozunk azért a testvérünkért, aki gimnáziumunknak egykor tanára is volt, és fiatalon ment el ebből a földi életből. Imádkozunk azért a testvérünkért, aki egy hónappal ezelőtt veszítette el férjét, és most ő is elment a minden haladó útjára. Légy azokkal, akik most körülöttük vannak, gyászolnak. Sírnak értünk. Urunk, meghajlunk szent és mindenkor jó akaratod előtt, amikor elhunyt testvérünkről, Karakas Mihályon született Mészáros Erzsébetről emlékezünk meg imádságunkat. Te tudod, és te ismered az ő életét. Éppen ezért áldunk téged, mindazért a sok jóért, amit rajta keresztül adtál övéinek, családjának. Szeretnék. Urunk, azzal a hittel és azzal a reménységgel fordulunk hozzád, hogy te bűnbocsátó Isten vagy. Ezért kérünk irgalmaddal fedezd el mindazt, ami emberi gyengeség volt benne. Cselekedjél vele kegyelmet szerint, végső napodon pedig támaszt fel őt és üdvösséged örömét. A gyászolókkal, a családdal, éreztesd atyai szeretetedet, vigasztal meg minket jóságoddal. Urunk, könyörgünk hazánkért, nemzetünkért, adj bölcsességet vezetőinknek, adj egyetértést, jó előmenetelt minden közös ügyünkben. Ébresz szívükben felelősséget, hogy egymást jó példával segítsük. És szívesen munkáljuk embertársaink javát hivatásokban, napi munkában. Áld meg a földet, hogy megadja termését. Gondviselő jóságot maradjon velünk életünk minden napja. Hallgass meg minket, Urunk, és nem úgy bánj velünk, ahogy bűneink miatt megérdemelnünk, hanem könyörülj rajtunk végtelen irgalmat szerint, ami Urunk Jézus Krisztusért, akinek tanítása szerint együtt valamennyien még így imádkozunk. Mi, Atyánk, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a föld is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőt, és ne védj minket kísértésre. De szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Amen.
Végezetül vegyétek az Úr áldását. Isten népe, az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Az Úr ragyogtassa az ő arcát tereját és könyörüljön rajta. Az Úr fordítsa az ő arcát te feléd és adjon te néked békességet. Erős várunk Istenet, Isten áldjon meg bennünket.